Üdvözlök mindenkit az Access Point-os csatornán. A jó hír, hogy most már nem egyedül ülök itt, hanem újra körünkben köszönhetjük Kálmán Gergely kollégámat. Felépültem a Covid Omikron variánsából. Ki. Bizony, rengeteget segített a sok pihenés, de ne velem foglalkozzunk, hanem a témánkkal, ami a tavalyi év összevetése a tavaly előttivel. Mert az előző videóban, amikor egyedül ültem itt, ígértem mindenfélét, többek között, hogy erről is fogunk beszélni, sőt azt is ígértem, hogy ezzel fogunk kezdeni. Úgyhogy ígéretemmel szíven merüljünk alá a tavalyi, illetve a tavaly előtti számokba, mert hogy a koncepció az idei évben a tavalyitól kicsit eltérően az, hogy mindössze 2 évet vizsgálunk. Mai témánkból adódóan 3+1 gyártót veszünk górcső alá, Mikroticket, Ubiquiti-t, Cambium Networks-öt, és itt-ott megjelenik majd a TP-Link is, mert van, ahol van relevanciája, és van, ahol kell róla beszélni. Lett. Egyébként ez már most információ, hogy korábban nem tárgyaltuk, de lett relevanciája. Így van. Kezdjünk is bele. Összességében beszélnék egy pár szót erről a 2 évről, 2020-2021, ugye Cambium, Ubiquiti és Mikrotik. Hát érdekes a helyzet. Először is a Cambium Networks vállaljuk, hogy jelentős forgalom csökkenésen ment keresztül 1 év alatt. Erről majd beszélünk bővebben, hogy mi az oka. Itt most csak inkább ennyiről lenne szó. Ubiquiti és a Mikrotik viszont ízre, bűzre, gramra, mennyiségre ugyanazt teljesítette. Egy teljesen felkavart év. Ahhoz képest, hogy az év teljesen fel volt kavarva, mind vásárlói szempontból, mind pedig ugye a beszállítói képességek terén. Igen. Elképesztő szenvedés volt a beszerzés, meg a backlogolása ezeknek a gyártóknak, és mégis pont ugyanazt hozta ki. Még nekem az is eszembe jutott a számok láttán az év végén, hogy lehet, hogy a Ubiquiti meg a Mikrotik azt mondta, hogy többet nem kaptok, mint tavaly. És ezért kaptunk annyit, amennyit kaptunk, nem azért, mert ennyit rendeltünk. Sőt, itt fontos megjegyezni, hogy mi most ugye az eladási adatokat ismertetjük, de a rendelési állomány az más. Jóval magasabb. Igen. Tehát, hogy amennyit eladtunk, az nagyjából ugyanaz, mint amit 2020-ban produkáltunk, viszont ehhez képest nagyságrendekkel többet rendeltünk. Van, ami még be is jött egyébként évvégén, csak hát az ugye már ebben nem számít bele, mert az a készlet az, ami most készleten van, és aminek hatására olyan szuper a januárunk, amilyen, mert hogy tudunk készletről van mit eladni, Ubiquitit és Mikrotiket. De ez is egyébként egy kicsit a piacot elemezve egy olyan eredmény, ami abból is adódik, hogy idén nem annyira szerepelt a évvégi költekezés a vásárlóink körében, nem volt annyira fontos, mint korábbi megelőző években. Más volt ez az év ebből a szempontból is, viszont ahogy áttestünk januárba, abban a pillanatban elkezdtek vásárolni. Ebben részben igazad van, részben ellene megyek ennek a véleménynek, mert például az történt, hogy az utolsó 2 hónap cserélődött meg. A decemberünk jellemzően a legmagasabb hónap árbevétel szempontjából, és a novemberünk az egy ilyen, erős átlagos hónap, és most megfordult, a novemberünk minden eddiginél, tehát az elmúlt közel 20 évünk távlatából a legmagasabb hónapunk volt ever, és a december teljesített alul, főleg ahhoz képest, amilyen a decemberünk, és ennek egyetlen egy oka van, hogy elkezdtek előre gondolkodni a partnereink. Tehát pont azért, mert ugye az ellátottságunk, ha nem is akadozik, de mindenképpen sokkal többet tudtunk volna eladni a tavalyi évben, mint amennyit el tudtunk adni, és ez ugye a készlethiányból adódott, illetve hát a nehézkes szállításokból. Ezért mi azt láttuk, hogy a novemberi hónapban már jó előre kalkuláltak a partnerek, úgyhogy tulajdonképpen ugyanaz történt, mint eddig. Csak hiánygazdálkodás. Beszerzésre nem csak mi, hanem a partner oldal is. Ezt egyébként külön köszönjük, hogy talán egy picit a mi üzeneteink is átmentek, és meg hát nyilván a partnereink tapasztalata. Szóval, hogy azért jelentős volt az évvége, csak volt egy ilyen változás, meg ugye még egyszer mondom, hogy a januári évünk is jó készletekkel indult kecsegtet. Igen. A vásárlások erősek januárban. Engem megleptek a januári számok. De mindegy, ez most ugye majd talán a jövő évi ilyen értékelőbe fog kijönni. Egyébként, ha már évértékelés, azért azt még hozzá kell tennünk, hogy maga az Access Point az ismét tudott nőni, és hát mivel minden évben növünk jellemzően, ezért az eddigi üzleti eredményeink közül a legmagasabbat sikerült összehozni. Gratulálok a kollégáknak, és köszönjük szépen a bizalmat ismételten a partnereinknek. Ez itt ebben az esetben csak azért fontos, mert ugye a tavalyi évben is vizsgáltuk, ezt idén sem tudok elmenni mellette, hogy általánosságban az iparág fejlődik. Tehát most már 2 éve vagyunk benne a Covid válságban, és 2 év után is azt tudjuk mondani egyfajta kereskedelmi csomópontként, hogy a hálózatfejlesztés az töretlenül zajlik. Bár
Átrendeződéseket látunk. Átrendeződéseket látunk, és majd ez a számokból egyértelműen ki fog derülni, hogy mi történik a piacon, mik azok a technológiák, amik, hát ha nem is leköszönőben vannak, de a jelentőségük az csökken, és mik azok a technológiák, amik viszont jelentőségüket tekintve előtérbe úsznak, és ez majd, mint mondtam, a számok tekintetében is megmutatkozik. Szétszettük olyan módon az aktív hálózati elemeket, hogy routerek, switchek, Wi-Fi AP-k és a fix telepítésű vezeték nélküli hálózatok, ezen belül természetesen bázis és kliens oldal. No, akkor kezdjük a routerekkel. Routerek tekintetében, és belföld-külföld. Nem fogunk 100%-ban belemenni, tehát ilyen részletekbe számok tekintetében, de legalább a trendeket, tendenciákat, azokat be tudjuk és be is akarjuk és be is tudjuk mutatni. Szóval a routerek tekintetében a belföld nőtt, viszont az exportunk az csökkent. Összességében viszont a router kategória az nőtt a 2021-es évben 2020-hoz képest. Mikrotik tekintetében a belföldi értékesítés a stagnál, a külföldi értékesítés az minimálisan csökkent, de egyébként sem volt annyira jelentős az exportunk. Általánosságban el tudom mondani, hogy a Cambium Networks-on kívül a többi gyártónál az export tevékenységünk az konvergál a nullához. Ellenben mondjuk a Cambium az meg jelentős, de majd arról úgyis fogunk külön beszélni. Ubiquity-nél a belföld és a külföld egyaránt csökken, és itt beszélünk a TP-Linkről, mert routerek esetén azért azt is meg kell említenünk. Külföld az ott tényleg minimális, nem jelentős, néhány darab ment ki, viszont a belföldi értékesítésünk az szépen nőtt. Igen, azt látható, hogy a Mikrotik az tulajdonképpen jól állta a sarat. A Mikrotikben az volt a fantasztikus, hogy ebben a válságüzemmódban is tudta tartani viszonylagosan az ígéreteit. Attól függetlenül, hogy a lead time-ok azok ugye csúsztak ki, és feltűnő volt, hogy termékkategóriák tudtak letérdelni, és több hónapig elérhetetlenné válni, viszont az elérhetetlenség pillanatában kb. Jól meg is tudta becsülni a gyártó, hogy viszont mikor fog szállítani, ami azt eredményezte, hogy ezért tudott nőni, mert az ügyfelek is tudtak tervezni, attól függetlenül, hogy később kaptak árut, fel tudtak készülni rá, és a beszerzéseiket attól függetlenül meg tudták ejteni, ezért tudtunk nőni. A Ubiquity-nél ebből a szempontból, ugye itt a routerekről, ha beszélünk, feltűnő a növekmény, a Ubiquity-nél pedig ugye sajnos egy csökkenő tendencia látszik, ugyanígy a router kategóriában, és ugyanígy switch kategóriában. Sajnos ők mivel hogy nem tudtak információt szolgáltatni, mi se tudtuk, hogy mit ígérjünk az ügyfeleknek, és ez egyfajta káoszt is okozott a piacon, de hát gondolom nem kell bemutatni a tavalyi évet nektek, mint ügyfeleinknek. Tudjátok, hogy mi történt, kb. Nem lehetett semmit tervezni, egyszer csak kaptunk árut, akkor volt, akkor mindenki ráugrott és elfogyott, és utána nem tudtuk megmondani, hogy akkor volt lesz. Mindenhol. Tehát hogy ez az érdekes, ez a dinamizmus is megfigyelhető nemzetközi kitekintésben, vagy akár leképezve a hazai piacon is. Nyilvánvalóan nem csak és kizárólag mi foglalkozunk az érintett termékekkel, legalábbis nagy részt, de ha volt, akkor mindenkinél volt. Ha meg akkor hiány volt, akkor mindenhol hiány volt. Mert amikor volt, akkor meg mindent felszívott a piac, mondom itthon is és külföldön, mint a szivacs. Egyébként ami még érdekes, és ezt egy kicsit távolabbról látom, de lehet, hogy jobban meg tudod világítani, hogy a vásárlói szokások olyan szempontból is megváltoztak, hogy elkezdtek nagyobb kapacitású eszközöket is inkább vásárolni a partnerek egy adott típus. Mert az volt elérhető. Mert hogy az elérhető volt. Igen. És inkább nagyobb porszámot vettek, inkább nagyobb kapacitású chip-el szerelt berendezéseket vettek. Ez feltűnő volt. Mert hogy volt. Igen, pontosan, és ez pont az egyik legjobb példa erre mondjuk a Ubiquity switchingben, hogy a normál switchek azok kb. Elérhetetlen kategóriában vannak, nem is tudom, kb. Június óta, mert attól függetlenül, hogy jöttek, ki tudtunk szolgálni belőle darabszámokat, de aztán már nem is jöttek kb. Helyette viszont jöttek az egyes magasabb kategóriájú, az Enterprise, meg a Pro switchek, és hát az ügyfelek azok azt mondták, hogy akkor visszük a drágább switchet, mert attól függetlenül Unify rendszert akarunk építeni. És ugyanez az AP-knál ugyanígy jelen volt, hogy sokáig nem volt elérhető a Pro, sokáig nem volt elérhető a Nano HD, amik viszonylag kisebb forgalmat tudhatnak magukénak békeidőben, mint ugye az LR meg a Lite AP-k, ugye ezek olcsóbbak, és amikor kifogytak az olcsóbb AP-k, akkor szépen elvitték a drágább AP-kat. Tehát volt olyan, amikor bejött annyi Pro AP, hogy meg is lepődtünk, hogy fú, ezzel mi lesz, és aztán
kitakarították a készletet a vevők, egyszerűen mire észbe kaptunk, elment az is. Tehát ez volt egyébként a nehézség a beszerzés folyamán is, hogy normál időben, amikor egy nem hiánygazdaságban beszerzünk, akkor meg tudjuk vizsgálni azt, hogy melyik héten hány darab fogy adott termékből, és abból tudunk egy predikciót csinálni, hogy mennyit kéne nekünk készletezni, hogy a következő beérkezésig legyen elég áru. Na most ez úgy borul fel egy ilyen hiánygazdaságban, főleg ennek a második évében már, hogy bármi, ami bejön, az maximum 2 hét alatt nullára fogy, és utána a következő hetekben azt látjuk, hogy 0,00000 fogyott, mert nem volt. És nem tudjuk megbecsülni, hogy mennyi volt a valós országban történő eladás, mert ugye aki kapott, eladta, itt ugye a viszonteladói csatornákra gondolok, meg ugye az importból származó termékek ugyanúgy a belföldi értékesítést szolgálják. Tehát egyszerűen ilyen varázsgömbszerűen beletettünk egy darabszámot, az beesett, és nagyon gyorsan elfogyott. Főleg, hogyha még a gyártónak nincsen megfelelő feedbackelése. És akkor itt megint kiemelném, hogy a Mikrotiknek tavaly is, ugyanúgy, mint jellemzően tavaly előtt ugyanez volt a szituáció, hogy sokkal nyíltabban, sokkal egyértelműbben kommunikált, sokkal több előrejelzést adott nekünk disztribútoroknak, kereskedelmi partnereinek, mint a Ubiquiti, aki megint lezárta a kommunikációs csatornáit, aztán most onnan derült ki, hogy mi érkezik, hogy egyszer csak értesítettek, hogy elérhető a backlogból valami. A backlogból valami elérhető, igen. Miközben ott már egy ilyen óriási nagy felhalmozódott rendelési mennyiség volt. Szóval nem egyszerű így készletezni. És akkor, hogyha egy kicsit visszakanyarodunk a legelejére, amit itt említettem, hogy ahhoz képest, hogy nem szállítottak, és sokkal inkább nem szállítottak, mint még egy évvel előbb, tehát 2020-ban még sokkal jobb volt az ellátottság, mint 2021-ben, tehát láthatóan a járványnak az elhúzódása az tovább eszkalálódott az ellátás szintjén is. Ahhoz képest meg tudtuk tartani a forgalmainkat. Igen. Tehát ez békeidőben azt jelenteni, hogy egy jelentős forgalomnövekedést tudtunk volna elkönyvelni, mert hogy azt el kell mondanunk, hogy közben meg az igények folyamatosan nőttek. Tehát ugye ezt is mondtam, igen, hogy ettől függetlenül dübörög a hálózatfejlesztés. Szó sincs arról, hogy most kevesebb végpont valósul meg, vagy kevesebb összeköttetést hoznak létre, vagy kevesebb bekötési igény van, egész egyszerűen csak nem jön annyi áru. Tehát, hogy arra ugyanúgy igény van a termékekre. Amit mi most itt az Access Point-nál, és azt gondolom, hogy ez már az többi disztribútor és jellemző, ki tudtunk hozni év végén, ami hozzáteszem még egyszer egy növekedés az előző évekhez képest, az a teljes megfeszített tempónak a végeredménye, és nem azon múlt, hogy nem dolgoztunk elevet, nem azon múlt, hogy nem rendeltek eleget, hanem hogy ennyit tudtak szállítani. Ez, hogyha 10 000-szer visszatekernénk az időkerekét, 10 000-szer ugyanez a végeredmény született volna. Úgyhogy most itt sokkal inkább voltunk kitéve ennek, mint egy évvel ezelőtt, ami már eleve egy ilyen extrém helyzet volt az előtti évekhez. Bár ott legalább volt egy negyed év, ami kb. Békés volt. Igen. Tehát a 2020 első negyed éve az ott még nem éreztette a hatását ez a válság. Még mielőtt rátérnék a switchekre, annyit még el kell, hogy mondjunk, hogy árváltozás is volt. A Mikrotiknél volt. A Mikrotiknél volt árváltozás, emeltek ilyen 10% környéken? Változó terméken függvényében. Egyébként nagyon érdekes, hogy június óta lebegtetik a teljes árlistát érintő áremelést. Ezt ugye említettük is nektek az év közepén kiadott Piaci Körkép nevű videónkban. Azóta sem lépték meg, ez nagyon érdekes. A Ubiquiti sem lépte meg. Lehet, hogy ez a két versenyző ezért nem lép, mert egyik se lép, és arra várnak, mikor kéne lépni. A Cambium a cserébe 2 áremelést is bevezetett, bizony, 2 különböző fajtát. Igazából a Mikrotik szállíthatósága szerintem azért volt sikeresebb, mert ők árat emeltek. Tehát ők évelején is valami 10-12 termékre vonatkozó áremelést bevezettek, amit logisztikai költségek változására vezettek vissza, ami egyébként jogos is volt, mert olyan termékekről beszéltünk, amik relatív kisértékű, de nagy kiterjedésű termékek, ugye a logisztikai költségekben nagyon el tudtak szállni ott a díjak. És utána megint volt egy áremelés pár tételre, de nem az egész árlistára, és ennek eredményeképpen tudtak is szállítgatni. Tehát, hogy szerintem ez kellett, mert tudjuk, hogy cseréltek csipeket. Tehát volt olyan, ami ugye több gyártónknál, TP-Linknél is szóba került, Mikrotiknél is szóba került, hogy bizonyos csipeket kicseréltek drágábbra, hogy legalább, igen, mert az elérhető volt, mindig a legolcsóbb csipek, a
költséghatékonyabb csipek fogytak ki leghamarabb ugye a beszállítóiktól a mi gyártóinknak, és ebből adódóan ugye ezek a termékek ott álltak 85%-os összeszerelési szinten, és nem tudták készre rakni őket. És hát sajnos ebből adódóan ugye nem tudtak időbe szállítani, és akkor voltak olyan döntések, amik kicseréltek drágább csipekre, vagy drágább összetevőkre bizonyos összetevőket, és ezt nem érvényesítették egy darabig, aztán viszont kellett. És ez szállíthatósági javulást hozott. Igen, viszont az árváltozásos semmiben nem befolyásolta a keresletet. Nagyon jól lereagálta a piac, nem volt ezzel kapcsolatban megfogalmazott kritika. Hát igen. Ez valószínű azért is van, mert egyrészt az utolsó pillanatig húzták, akkor már az életünk más területein már bőségesen mindenhol árváltozás volt, mikor bármelyik gyártó egyáltalán úgy döntött, hogy hozzányúl az árakhoz, illetve ideértve magunkat, kettőnket is, mert tudtuk, hogy a kenyér is, meg a tégla is drágább. Elkerülhetetlen volt, hogy előbb-utóbb a hálózati komponenseknek az ára is nőni fog, viszont nem olyan ütemben nő, és nem olyan mértékben nő, mint az körülöttünk. Az aktív eszközöknél nem, de a passzív eszközöknél egyébként jobban. Arról de az már egy másik adás beszélni. No, itt vannak a switchek. A switcheknél mind a belföldi, mind az export tevékenységünk végeredménye az növekedést hozott, tehát az árbevétel nőtt. Mikrotik, Ubiquiti és TP-Link itt megint az a három gyártó, akivel külön foglalkoztunk. A Mikrotiknél mind belföld, mind külföld esetén növekedést könyvelhettünk el. A Ubiquiti és a TP-Link esetén mind a belföldi értékesítés, mind pedig az export tevékenység csökkenést hozott. És ez azért is érdekes, mert annak a fényében, hogy maga a switch kategória két számjegyűt nőtt százalékban kifejezve, a két gyártó viszont erősen csökkent, és ezt a Mikrotik vitte el a hátán, ezt a növekményt, meg a csökkenést is lényegében egyben. Tehát a Mikrotik nagyon ügyesen játszott azzal, hogy hogyan tud válsághelyzetben előre törni. Kicsit olyan ez, mint amikor a Forma 1-ben vannak ilyen esős napok, és ez tipikusan ugyanez a történet, hogy veszélyhelyzetben máshogy kell viselkedni, és azon nagyon nagyot lehet nyerni, hogyha ügyesek vagyunk. Hát a Mikrotik ezt most nagyon kijátszotta, ezt a lapot, mert elég szépen nőtt, mert volt. És itt megint ugyanaz a történet, amit ugye évközben ugye vannak telefonos megbeszélések a gyártóval, és mindig kitérnek, mindig kérdeznek, hogy mi a helyzet a magyar piacon, mi a helyzet, esetleg ilyen óvatosan belekérdeznek, hogy mi a helyzet a konkurenciával, ők hogyan. Gyűjtik az adatot, ahonnan lehet értelemszerűen. És a Mikrotiknél tipikus volt, hogy nagyon sok helyen, mivel hogy a Ubiquiti nem tudott szállítani switchet, az előbb említett ügyfelek egyik része az átment a drágább kategóriájú switchekre, a másik kategóriája meg elindult a Mikrotik switchek irányába. És nem egységesen Unify-ból építette a hálózatot. Ez sajnos ilyen, a Mikrotik itt nagyot nyert, mert tudott szállítani. Most ebben a pillanatban is, és egyébként ennek lehet közép-hosszú távú hatása is. Mert ha valahol egyszer berakod a lábad, illetve hát a kis lábujjaidat, akkor onnan könnyen beléphet az ember az ajtón. Szóval, hogyha most valaki átáll, és ez még tartósan így marad, akkor nagyon könnyen hozzászokhat egy új gyártóhoz. Hát ez egy jó kérdés egyébként, mert azért itt, ha enterprise hálózatokról beszélünk, és ugye a switchek azok jellemzően nagy részt oda mennek ebben a kategóriában, akkor azért a felhasználók, meg a telepítők is szeretik, hogyha egységes a... Ez igaz, és akkor ebben a Ubiquiti viszont élen jár. A legrosszabb állapotban lévő backlog állomány az a switching a Ubiquitiben. Tehát olyan számok vannak befoglalva a gyártónál, ami nem azt mondom, hogy most megijednék, ha megjönne, de biztos, hogy nem egybe fogjuk megkapni. És csak azért nem ijednék meg, mert olyan régóta van hiány, hogy felszippantaná a piac, de elképesztő mennyiségek várhatóak majd egyszer, vagy csöpögtetve, vagy nagyba. Nagyon csehül áll a hát várjuk, hogy végre megváltozzon a helyzet. Wi-Fi AP-k. Wi-Fi AP-k tekintetében a belföldi kereslet az stagnált, ott nem igazán jelentős a különbség, ami egyébként, most nem akarok semmit belemagyarázni, de azért a Wi-Fi for EU projektek ideje az inkább a 2020-as év volt. Na most akkor Wi-Fi for EU tetemes mennyiségű projekt nélkül nagyjából ugyanannyit tudtunk csinálni belföldön Wi-Fi AP-kba, akkor az még abszolút értékben növekedést is jelenthet, mert ugye a projektértékesítés az egy egyszeri történet. Igen. Itt meg láthatóan akkor összességében az ilyen jellegű kereslet az növekedő tendenciát mutat.
az exportunk az meg csökken, na ez viszont egyértelműen a Wi-Fi projekteknek a hiányát jelenti. Mikrotik, Ubiquiti és Cambium Networks, amit itt tárgyalunk. Mikrotiknél belföld nőtt, a külföld az elhanyagolható általánosságban, tehát arról nincs értelme beszélni. Ubiquiti-nél minden csökkent, mind a belföld, mind pedig a külföld. Cambium de csak azt hozzá kell tenni, hogy elhanyagolható mértékben igen, elhanyagolható mértékben. Cambium esetén pedig a belföldi értékesítésünk az gyakorlatilag stagnált, viszont itt az export nőtt. Igen, és ez a Ubiquiti, vagy a Cambium annak ellenére volt nagy nyertese ennek a csatának, hogy ugye a legkisebb szereplő ebben darabszámban mindenképpen. De azon, amit elmondtál az elején, nagyon érdekes, hogy nem ez volt a Wi-Fi for EU éve, inkább a megelőző, meg az azt megelőző volt a Cambium számára ugye a Wi-Fi for EU-nak az éve, és annak ellenére majdnem ugyanannyit adtunk el belföldön. És ez pedig megint annak köszönhető, hogy más gyártók nem tudtak szállítani, és itt nem csak a Cambium nem csak a Ubiquiti-nek a szeletéből harapott ki, sőt szerintem ő harapott ki a legkevesebbet ebből, hanem inkább fölfelé. Tehát a high-end enterprise Wi-Fi beharaphatott bele, mert ott is elképesztő szállítási nehézségekkel küzdöttek a szereplők. És mivel, hogy csinált egy jó évet önmagához képest tavaly, a Wi-Fi for EU-nak köszönhetően, idén pedig pont, hogy tavaly pedig azért csinált egy ugyanilyen évet, mert kifutott ugyan a Wi-Fi for EU, de mégis. Hát a másik fele meg, hogy itt viszont biztos, hogy van az a hatás, hogy betettük a lábunkat. Tehát beénekeltük egy csomó helyre a kvázi ismeretlen, vagy kisebb reputációval bíró Cambium Networks-et. Wi-Fi for EU-nak köszönhetően, ugye, mert ez már történelem, hogy jó időben reagáltak, volt olyan eszközük, ami átment az ottani minősítéseken, és egész egyszerűen megismerték a partnerek, megismertek benne egy jó minőségű, jó árértékarányú terméket, és elkezdték használni. De nagyon sokan egyébként ugyanez a hatást lesz várhatóan a jövő évben is, vagy az idei évben, bocsánat, mert nagyon sok új vevő van, aki, mint említettem, high-end gyártótól cserélt Cambiumra, és ott is egy megismerési folyamat van most, abból a nyomásból eredően, hogy nem volt elérhető termék a high-end gyártóknál. Tehát ez várhatóan tovább fogja repíteni a szekerét ennek a gyártónak ebben a szegmensben, de biztos hozzá kell tenni, hogy azért a Cambium nem egy erős szereplő a magyar piacon Wi-Fi-ben. Még. A Ubiquiti és a Mikrotik árnyékában. Bocsánat, nagyon erős Cambium növekmény van. De magához képest. Magához képest. Annak egyébként van valami kifejezett oka? Hogy növekedett a Cambium exportban? Abból adódóan, hogy attól függetlenül, hogy a gyártó, hogy nekünk volt árunk, azt külföldre felszippantották a master disztribútorok, mert külföldön is elképesztő mennyiségű ügyfél váltott high-end Wi-Fi-ről Cambiumra, és az ottani készletek se tudták ezt fedezni, és ebből adódóan inkább megvették tőlünk a európai master disztrik, mint sem, hogy közvetlenül, mert közvetlenül nem kaptak árut. Igen, meg hát ott nagyon jó a disztribútorok között nemzetközi szinten is az együttműködés. Igen. A Cambium ezt önmagában is jól menedzseli, meg mivel egy kicsit arról van szó, hogy itt annak idején mindenki kalandvágyból fogott bele ebbe a Cambium disztribúcióba, ezért közösen növesztettük a brandet azzá, ami most, és hát dolgozunk rajta továbbra is, úgyhogy van egy ilyen bajtársiasság, ott kifejezetten jó az együttműködés a régió különböző disztribútorai között, sőt még a régión túl menően is, úgyhogy sokkal egyszerűbb a két irányú kereskedelem, bár így működne mindenhol. Igen, és hozzáteszem, nagyon fontos dolog, hogy mi annyira korán kezdtük el a Cambiumot, hogy nekünk nagyon-nagyon jelentős volt az exportunk Európára nézve például, jó pár évvel ezelőtt, és ez szépen lassan csökken, mert ugye a Cambiumot fedezik fel egyre másra a különböző hálózati disztribúciók külföldön. Mi is hozzásegítettünk néhány külföldi céget a disztribúcióhoz. Mert először ugye mi szolgáltuk ki őket, és utána kezdtek bele saját disztribúcióba, és annak ellenére, hogy a mi hatásunk a régióra csökken, mert egyre több a disztribútor, ennek ellenére tudtunk nagyon erőset nőni. Tehát ez egy nagyon érdekes. Hát hogy nem, mert jó a kapcsolat, viszont ugye összességében nő az igény a Cambiummal szemben. Igen. Úgyhogy ez kiadja. És végül nem utolsó sorban eljutottunk az adásunk utolsó pontjára, méghozzá a Fixed Wireless, fix telepítésű hálózati eszközök. Minden vektor lefele mutat, összességében is export, illetve belföldi kereslet, és mind a Mikrotik, mind a Ubiquiti és mind a Cambium, akik ebben érintett gyártók, csökkenést mutattak.
Igen. Hát ugye ezt tudni kell, hogy ez a termék család a legnagyobb részt a vezeték nélküli internetes szolgáltatók által vásárolt termékportfólió. Egy kisebb részben biztonságtechnikai cégek kültéri kamerás megfigyelő rendszerekhez használják. Igen, de az marginális a teljes forgalom szempontjából. Azért bele tudtak nyúlni ebbe országos ilyen kamerafejlesztési projektek szépen, de ezek nem voltak. Tehát se a biztonságtechnikai fejlesztések nem történtek olyan mértékben, mint megelőző években, és ami még nagyon erősen jelen volt, az pedig az, hogy ezek a kis internet szolgáltatók tétovák voltak a fejlesztéseiket tekintve, mert ugye bejött ez az ingyenes internet a kormány részéről, és mindenki kivárt, hogy mi lesz ennek a vége, mekkora veszteséget fog ez jelenteni a végén a cégnek, és ezért nem mertek, gondolom részben legalábbis, ezért nem mertek fejleszteni, legalábbis ezben a szegmensben, mert ugye majd fény fog derülni arra, hogy cserébe a vezetékes hálózatok fejlődtek, és én már hallottam jó pár hírt, nem fejlesztettek tavaly, azok idén terveznek fejleszteni, majd meglátjuk, hogy mire lesz ez elég egyébként ugye a darabszámok vizsgálatában, de az biztos, hogy most nagyon erősen borús a kép, hogyha csak visszafele nézünk, mert nagyon erős csökkenő tendenciát mutat mindhárom gyártónak a fixed wireless, tehát a pont-pont és a pont-multipont megoldásaik. Itt a pont-pontból ki kell venni ugye a 80 gigát, meg a 24 gigát, meg a nagy kapacitású gerinchálózati megoldásokat. Itt csak a multipont megoldásokra gondolok, amik persze használhatók pont-pontban is, de ezek a budget kategóriás kültéri pont-pontok. Tehát ez konkrétan csuklik minden gyártónál, legerősebben egyébként a Cambiumnál. A Mikrotik meg a Ubiquiti korábban is csökkenő tendenciát mutatott, amíg a Cambium tudott növekedést felmutatni, az előző két gyártó kárára tette ezt, most ezek a fejlesztések is elmaradtak. Igen, ugyanakkor a következő adásunk Paulik Olivér kollégámmal majd pont a passzív hálózati komponenseket veszi górcső alá, és ott viszont egy nagyon jelentős növekedést könyvelhettünk el a tavalyi év tekintetében. És hogy csak ebből az aspektusából, persze nem csak ebből az aspektusából vizsgáljuk a témát, akkor könnyen lehetne azt a konzekvenciát levonni, hogy egész egyszerűen technológiai változáson megy keresztül a szolgáltatói szektor, és egyébként ez részben igaz is. Tehát azért az elmondható, azt most már látjuk egy 2 éve, 3 éve legalább, hogy egyrészt ugye itt van és itt volt a szupergyors internet projekt, ott nagyon sokan fejlesztettek optikai hálózatot, és nagyon sokan úgy kezdtek el optikai hálózatot fejleszteni, hogy előtte nem igazán foglalkoztak ezzel a témával. Tehát vagy éppen, hogy csak volt egy pici része a hálózatuknak, ami optikai technológián alapult, vagy egyáltalán nem is új belépőként, de egy adott SIP területet megnyerve kezdtek el hálózatot fejleszteni, ami aztán szintén láthatóan újabb fejlesztésekhez vezetett. Tehát azt majdnem biztosan kijelenthetjük, hogy aki ebbe belekóstolt, azutána elkezdte a jövőjét részben ezen a technológián keresztül vizsgálni. És egy másodlagos hatásként meg, aki kimaradt a SIP-ből, de mondjuk a területén SIP fejlesztés zajlott, az is elkezdett rajta gondolkodni, vagy elkezdett fejleszteni optikai hálózatot, ugyanis a versenyből, hogyha valaki nem akar kimaradni, lemaradni, akkor kénytelen válaszolni ezekre a változásokra. Szóval bizony a klasszikus értelemben vett vezeték nélküli szolgáltatók is kezdenek egyre inkább vezetékes szolgáltatókká válni. Aztán, hogy mit hoz majd a jövő, milyen változások lesznek idén, azt majd egy jövő évi hasonló adásban fogjuk tudni. Igen. És itt a SIP-hez kapcsolódhat a PTP széria, még itt a végén, ami egy kisebb növekményen ment át, mindennek ellenére, és ez azért érdekes, mert szinte minden gyártó szenvedett a szállítással, aki ebben a kategóriában fut. Ott aztán igazán extrém például a Xiaomi-nél. Igen. És annak ellenére egyébként a Xiaomi szenvedésétől függetlenül meg másfélszereztük az eladott linkek számát. Tehát, hogy de ehhez kellett várni a termékekre, volt, hogy 8-12 hónap bizony. Nagyon szenvedős volt, de egyébként a SIP-es fejlesztések tüzelték ezt pont a Xiaomi-nek az eladásait, mert ott ugye 10 gigabites linkekről beszélhetünk, meg 2,5 gigabites linkekről beszélhetünk, ami tisztességes betápként szolgálhat egy falu esetén, vagy település esetén. A végére értünk körülbelül az elemzésünknek, legalábbis ami ezt a részét érinti a termékkínálatunknak. Azt kell, hogy mondjam, nem tudjuk, mi lesz az idei évben.
A hálózatfejlesztési igények azok már most látjuk, hogy továbbra is rendületlenül megmutatkoznak. Fejlesztés ez lesz. Áru lesz-e? Áru lesz-e? Mert az viszont most érdekes módon az egy ilyen előrejelzésként, hogy legyen egy ilyen kis kitekintés is ebben a videóban, az viszont érzésre számomra az jön le, hogy mind a Ubiquiti, mind a Mikrotik tekintetében, és a Cambiumnál sincs ez másképp, talán a legrosszabbak most a szállítások. Igen. Tehát, hogy még van készletünk, ezért tudunk egy szép januárt csinálni, mert már sok minden bejött, és talán túlkészleteztük magunkat, és ezt azért is tettük egyébként bizonyos gyártóknál, mert ugye riogattak az áremeléssel, és ugye ilyenkor egy készletgazdálkodással mi megpróbálunk elébe menni a bajnak, de kérdés, hogy ez meddig, és mire lesz elég, és hogy majd mikor kapjuk majd a rendes mennyiségeket, mert most láthatóan januárban nagyon szenvedünk a rendeléseknek a olyas mód leadásával, hogy abból érkezzen is meg valami, ne csak a backlog. Igen, hogy rendelünk, tehát azzal nincsen probléma. Persze. Nyilván olyat nem rendelünk, ami nem kúrens, tehát fölöslegesen nem adunk rá rendelést, de minden olyan termék, amire igény mutatkozik, azt mi óriás mennyiségekben rendeljük. Sőt, a nem annyira kurenseket is nagyobb mennyiségben, mert ugye van ez a kicserélő hatás, hogy elviszik a drágább termékeket, de azokat se kapjuk most meg. Igen, egyértelmű indikáció például, hogy a Mikrotik, aki azért egész jól állta a sarat, mint elmondta a Gergő, elkezdett szintén komolyabb szállítási nehézségekkel küzdeni. Minden esetre mindent megteszünk, szerintem nem csak mi, hanem ezt az egész szakma, kereskedelmi szakma nevében mondhatom, mind a viszonteladóink, mind a nemzetközi disztribúciós versenytársaink ugyanabba a cipőbe járnak. Mindenki megpróbálja a tőle telhető legtöbbet megtenni. Próbáljuk lehívni a készleteket, az idő majd megmutatja, hogy ez mire elég. Köszönjük szépen a figyelmeteket, jövő héten folytatjuk ugyanezt a kitekintést, illetve visszamenőleges elemzést, csak a passzív hálózatok tekintetében. Bizony, nem én leszek, Paulik Olivér fogja elmondani a tapasztalatát a múlt évről. Ne feledkezzetek el feliratkozni, nyomjátok meg a csengő gombot. Köszönjük a figyelmet, sziasztok! Sziasztok!